Jézus Krisztus kijelentése, amelyet adott néki az Isten, hogy megmutassa az a szolgáinak, amiknek meg kell lenniük hamar, pedig elküldvén azt az angyala által megjelenti az a szolgájának Jánosnak. Aki bizonyságot tett az Isten beszédéről és Jézus Krisztus bizonyságtételéről, mindenről, amit látott. Boldog, aki olvassa, és akik hallgatják a profétálásnak beszédeit, és megtartják azokat, amelyek megírattak abban, mert az itt közel van. János a 7 gyülekezetnek, amely Ázsiában van. Kegyelem néktek és békesség attól, aki van, aki vala és aki eljövend, és a 7 lélektől, amely az királyi szék elt van. És a Jézus Krisztustól, aki a tanúbizonyság, a halottak közül az elszülött, és a föld királyainak fejedelme. Annak, aki minket szeretett, és megmosott bennünket, ami bűneinkből az vére által. És tett minket királyokká és papokká az Istenének és Atyának, annak dicség és hatalom mindörökkön örökké. Amen. Ímélyje felkel, és minden szem meglátjant, még aki itt által szegezték is, és siratja te földnek minden nemzetsége. Van. Amen. Én vagyok az alfa és az omega, kezdet és vég, ezt mondja az Úr, aki van és aki vala és aki eljövend, a mindenható. Én János, aki néktek atyátok fia is vagyok, társatok is a Jézus Krisztus szenvedésében és királyságában és törésében, a szigeten valék, amely Pátmosnak neveztetik, az Isten beszédért és a Jézus Krisztus bizonyságtételéért. Lélekben valék ott az Úrnak napján, és hallék hátam meget nagy szót, mint egy trombitáit. Amely ezt mondja vala, én vagyok az alfa és az omega, az els és utolsó, és amit látsz, írd meg könyvben, és küld el a 7 gyülekezetnek, amely Ázsiában van, Efézusban, Smirnában, Pergámumban, Kiatirában, Sárdisban, Filadelfiában és Laodiceában. Megfordulék azért, hogy lássam a szót, amely velem beszéle, megfordulván pedig látték 7 arany gyertyatartót. És a 7 gyertyatartó között hasonlót az ember fiához, bokáig él ruhába öltözve, és mellénél aranyöbbel körülövezve. Az a feje pedig és a haja fehér vala, mint a fehér gyapjú, mint a hó, és a szemei olyanok, mint a tűzláng. És a lábai hasonlók valának az izzó fényérchez, mintha kemencében tüzesedtek volna meg, a szava pedig olyan, mint a sok vizek zúgása. Vala pedig a jobb kezében 7 csillag, és a szájából 2 éles kardjú valaki, és az orcája, mint a nap, amikor fénylik az erejében. Mikor pedig láttam, lelsém az lábaihoz, mint egy holt. És rám veti az jobb kezét, mondván nékem, ne félj, én vagyok az els és az utolsó. És az él pedig halott valék, és íme élek örökkön örökké, ámen, és nálam vannak a pokolnak és a halálnak kulcsai. Érd meg, amiket láttál és amik vannak, és amik ezek után lesznek. Hattál. A 7 csillag titkát, amelyet láttál az én jobb kezemben, és a 7 arany gyertyatartót. A 7 csillag a 7 gyülekezet angyala, és amely 7 gyertyatartót láttál, az 7 gyülekezet. Az Efézusbeli gyülekezet angyalának írd meg, ezeket, mondja az, aki az jobb kezében tartja a 7 csillagot, aki jár a 7 arany gyertyatartó között. Tudom a te dolgaidat, és a te fáradtságodat és trésedet, és hogy a gonoszokat nem szenvedheted, és megkísértetted azokat, akik apostoloknak mondják magukat, holott nem azok, és hazugoknak találtad ket. És terhet viseltél, és béketör vagy, és az én nevemért fáradoztál, és nem fáradtál el. De ez a mondásom ellened, hogy az első szeretetedet elhagytad. Emlékezzen meg azért honnét estél ki, és térj meg, és az elbi cselekedeteket cseleked, ha pedig nem, hamar eljövök ellened, és a te gyertyatartódat kimozdítom helyéből, ha meg nem térsz. De az megvan benned, hogy a nikolaiták cselekedeteit gyűlölöd, amelyeket én is gyűlölök. Akinek van füle, hallja, mit mond a lélek a gyülekezeteknek. Agyszedelmesnek enni adok az élet fájáról, amely az Isten paradicsomának közepette van. A Smérnabeli gyülekezet angyalának pedig írd meg, ezt mondja az els és utolsó, aki halott vala és él.
Tudom a te dolgaidat és nyomorúságodat és szegénységedet, de gazdag vagy, és azoknak káromkodását, akik azt mondják, hogy zsidók, és nem azok, hanem a sátán zsinagógája. Semmit ne félj azoktól, amiket szenvedned kell, hinnél sátán egy-néhányati közületek a tömlöcbe fog vetni, hogy megpróbáltassatok, és lesz 10 napig való nyomorúságtok. Légy hű, mint halálig, és néked adom az életnek koronáját. Akinek van füle, hallja, mit mond a lélek a gyülekezeteknek. Aki gyíz, annak nem árt a második halál. A Pergámunkbeli gyülekezet angyalának írd meg, ezt mondja az, akinél a 2 él éles kard van. Tudom a te dolgaidat, és hogy hol lakol, ahol a sátán királyi széke van, és az én nevemet megtartod, és az én hitemet nem tagadtad meg Antipásnak, az én bizonyságomnak napjaiban sem, aki megöleték nálatok, ahol a sátán lakik. De van valami kevés panaszom ellened, mert vannak ott nálad, akik a Bálán tanítását tartják, aki Bálákot tanította, hogy vessen botrány követ az Izrael fiai elé, hogy egyenek a bálványáldozatokból, és paráználkodjanak. Így vannak nálad is, akik a nikolaiták tanítását tartják, amit gyűlölök. Térj meg, ha pedig nem, ellened megyek hamar, és vívok azok ellen számnak kardjával. Akinek van füle, hallja, mit mond a lélek a gyülekezeteknek. A szedelmesnek enni adok az elrejtett mannából, és adok annak fehér kövecskét, és a kövecskén új írott nevet, amelyet senki nem tud, csak az, aki kapja. A Tiatirabeli gyülekezet angyalának pedig írd meg, ezt mondja az Isten fia, akinek szemei olyanok, mint a tüzeleng, és akinek lábai hasonlók az izzó fényérchez. Tudom a te dolgaidat, és szeretetedet, szolgálatodat, és hitedet és trésedet, és hogy a te utolsó cselekedeteid többek az ásknél. De van valami kevés panaszom ellened, mert megengeded az asszonynak, Jézabelnek, aki magát prófétának mondja, hogy tanítson és elhitesse az én szolgáimat, hogy paráználkodjanak és a bálványáldozatokból legyenek. Adtam néki itt is, hogy megtérjen az paráználkodásából, és nem tért meg. Íme én ágyba vetemt, és azokat, akik vele paráználkodnak, nagy nyomorúságba, ha meg nem térnek az cselekedeteikból. És az fiait megölöm halállal, és megtudják a gyülekezetek mind, hogy én vagyok a vessék és szívek vizsgálója, és mindeniteknek megfizetek a ti cselekedeteitek szerint. Néktek pedig azt mondom, és mind a többi Tiatirabelieknek is, akiknél nincsen tudomány, és akik nem ismerik a sátán mélységeit, amint őt nevezik, nem vetek rátok más terhet. Hanem ami nálatok van, azt tartsátok meg addig, míg eljövök. És aki gyíz, és aki mindvégig megőrzi az én cselekedeteimet, annak hatalmat adok a pogányokon. És uralkodik rajtuk vasveszvel, mint a fazekas edényei széttöretnek, amiképpen én is vettem az én atyántól. És adom annak a hajnalcsillagot. Táptál. Akinek van füle, hallja, mit mond a lélek a gyülekezeteknek. A Sárdisbeli gyülekezet angyalának is írd meg, ezt mondja az, akinél van az isteni 7 lélek és a 7 csillag, tudom a te dolgaidat, hogy az a neved, hogy élsz, és halott vagy. Vigyázz, és essítsd meg a többieket, akik halófélben vannak, mert nem találtam a te cselekedeteidet Isten teljeseknek. Megemlékezzél azért, hogyan vetted és hallottad, és tartsd meg, és térj meg. Hogyha tehát nem vigyázol, elmegyek hozzád, mint a tolvaj, és nem tudod, mely órában megyek hozzád. De van Sárdisban egy kevés neved, azoké, akik nem feksztették meg a ruháikat, és fehérben fognak velem járni, mert méltók arra. Aki gyíz, az fehér ruhákba öltözik, és nem törlöm ki annak nevét az életkönyvéből, és vallást teszek annak nevéről az én atyám állt és az angyalai állt. Akinek van füle, hallja, mit mond a lélek a gyülekezeteknek. A Filadelfiabeli gyülekezet angyalának is ír meg, ezt mondja Szent, az igaz, akinél a Dávid kulcsa van, aki megnyitja és senki be nem zárja, és bezárja és senki meg nem nyitja. Tudom a te dolgaidat így miattam el be egy nyitott ajtót, amelyet senki be nem zárhat, hogy kevés eld van, és megtartottad az én beszédemet, és nem tagadtad meg az én nevemet.
Íme én adok a sátán zsinagógájából, azok közül, akik zsidóknak mondják magukat, és nem azok, hanem hazudnak. Íme ezt mi velem, hogy azok eljenek és leboruljanak a te lábaid elt, és megtudják, hogy én szerettelek téged. Mivel megtartottad az én béketréseint beszédemet, én is megtartalak téged a megpróbáltatás idején, amely az egész világ ráj, hogy megpróbálja a föld lakosait. Innél jövök hamar, tartsd meg a minálatban, hogy senki el ne vegye a te koronádat. A kigiz oszloppát teszem azt az én Istenemnek templomában, és többé onnét ki nem ír, és felírom rá az én Istenemnek nevét, és az én Istenem városának nevét, az új Jeruzsálemét, amely az égből száll alá az én Istenemtől, és az én új nevemet. Akinek van füle, hallja, mit mond a lélek a gyülekezeteknek. A Laodicea-beli gyülekezet angyalának is írd meg, ezt mondja az Ámen, ahol is igaz bizonyság, az Isten teremtésének kezdete. Tudom a te dolgaidat, hogy te sem hideg nem vagy, sem hív, vaj, ha hideg volnál, vagy hív. Így mivel lágy meleg vagy, sem hideg, sem hív, kivetlek téged az én számból. Mivel ezt mondod, gazdag vagyok, és meggazdagodtam, és semmire nincs szükségem, és nem tudod, hogy te vagy a nyomorult és a nyavajás, és szegény és vak és mezítelen. Azt tanácsolom néked, hogy védtelen tudsz megpróbált aranyat, hogy gazdaggá légy, és fehér ruhákat, hogy öltözeted legyen, és ne láttassék ki a te mezítelenségednek rúcsága, és szentgyógyító írral kend meg a te szemeidet, hogy láss. Akiket én szeretek, megfeddem és megfenyítem, légy buzgóságos azért, és térj meg. Iné az ajtó előtt állok, és zörgetek, ha valaki meghallja az én szómat, és megnyitja az ajtót, bemegyek ahhoz, és felvacsorálok, és én velem. A kigyűz, megadom annak, hogy az én királyi székembe jön velem, amint én is tisztem és ültem az én atyámmal az királyi székében. Haktár. Akinek van füle, hallja, mit mond a lélek a gyülekezeteknek. Ezek után látám, és íme egy megnyílt ajtóval a mennyben, és az szó, amelyet mint egy velem beszélt trombitának szavát hallék, ezt mondja valahogy fel ide, és megmutatom néked, amitnek meg kell lenni ezután. És azonnal elragadtatám lélekben, és íme egy királyi szék vala letéve a mennyben, és ül valaki a királyi székben. És a kiül-e, tekintetére nézve hasonlóval a jáspis és sárpiuskhoz, és a királyi szék körül szivárvány vala, látszatra smaragdhoz hasonló. És a királyi szék körül 24 királyi szék vala, és a királyi székekben látám ülni a 24 vénet fehér ruhákba öltözve, és a fejükön arany koronák valának. A királyi székből pedig villámlások és mennydörgések és szózatok ének valaki. És 7 zámpáséval a királyi szék állt, amely az Istennek 7 lelke. És a királyi szék eltüvegtenger vala, hasonló a kristályhoz, és a királyi szék közepette, és a királyi szék körül 4 lelkes állat, szemekkel teljesek el és hátul. És az első lelkes állat hasonlóval az oroszlánhoz, és a második lelkes állat hasonló a borjúhoz, és a harmadik lelkes állatnak olyan arca vala, mint egy embernek, és a negyedik lelkes állat hasonlóval a repülsashoz. És a 4 lelkes állat, amelyek közül mindeniknek 6 szárnya vala, körös körül és belül teljes vala szemekkel, és meg nem sznik vala nappal, és él ezt mondani, szent, szent, szent az Úr, a mindenható Isten, aki vala és aki van, és aki eljövend. És mikor a lelkes állatok dicsséget, tisztességet és hálát adnak annak, aki a királyi székben ül, annak, aki örökkön örökké él. Leesik a 24 vén az elt, aki a királyi székben ül, és imádja azt, aki örökkön örökké él, és az koronáit a királyi szék elé teszi, mondván. Haktál. Méltó vagy, Uram, hogy védj dicsséget és tisztességet és árt, mert te teremtettél mindent, és a te akaratodért vannak és teremtettek. És láték annak jobb kezében, aki a királyi székben üle, egy könyvet, amely le volt írva bell és hátul, és le volt pecsételve 7 pecséttel. És láték egy első angyalt, aki nagy szóval kiálta, ki volna méltó arra, hogy felnyissa a könyvet, és felbontsa annak pecséteit. És senki sem menjen, sem földön, sem föld alatt nem tudta a könyvet felnyitni, sem ránézni.
Én azért igen sírok vala, hogy senki nem találtaték méltónak a könyv felnyitására és elolvasására, a ránézésre sem. És egy a vének közül mondanéken, ne síri, innégzett a Júda nemzetségéből való oroszlán, Dávid gyökere, hogy felnyissa a könyvet és felbontsa annak 7 pecsétét. És látték a királyi szék és a 4 lelkes állat között, és a vének között egy bárányt állani, mint egy megölöttet, 7 szarva és 7 szeme vala, ami az Istennek 7 lelke, amely elküldetett az egész földre. És eljöver is elvevi a könyvet a királyi székben ülnek jobb kezéből. És mikor elvevi a könyvet, a 4 lelkes állat és a 24 vén leborul a bárány állt, mindeniknél hárfák és aranypoharak lévén, jó illatokkal tele, amik a szentek imádságai. És éneklének új éneket, mondván, méltó vagy, hogy elvedd a könyvet, és megnyisd annak pecséteit, mert megölettél, és megváltottál minket Istennek a te véred által, minden ágazatból és nyelvből és népből és nemzetből. És tettél minket a mi Istenünknek királyokká és papokká, és uralkodunk a földön. És látám, és hallám a királyi szék, a lelkes állatok, és a vének körül sok angyalnak szavát, és az a számuk 10 000-szer 10 000 és 1000-szer 1000 vala. Nagy szóval ezt mondván, méltó a megöletett bárány, hogy vegyen ert és gazdagságot és bölcsességet és hatalmasságot és tisztességet és dicsséget és áldást. S hallám, hogy minden teremtett állat, amely van a mennyben és a földön, és a föld alatt, és a tengerben, és minden, ami ezekben van. Ezt mondja vala, a királyi székben ülnek, és a báránynak áldás és tisztesség és dicsség és hatalom örökkön örökké. Hattá. És a 4 lelkes állat. Mondta, Amen. És a 24 vén leborult, és imádta az örökkön örökké élt. És látám, mikor a báránynak pecsétekből egyet felnyitott, és hallám, hogy a 4 lelkes állat közül egy mondta, mint egy mennydörgésnek szavával, jöjj és lást! És látám, és íme egy fehér ló, és a rajta ül néli vala, és adaték néki korona, és kijöve gyüze, és hogy gyűzzön. És mikor a második pecsétet felnyitotta, hallám, hogy a második lelkes állat ezt mondá, jöjj és lást! És eljöv egy másik, veres ló, és aki azon ül le, megadaték annak, hogy a békességet elvegye a földről, és hogy az emberek egymást csöljék, és adaték annak egy nagy kart. És mikor felnyitotta a harmadik pecsétet, hallám, hogy a harmadik lelkes állat mondá, jöjj és lást! Látám azért is ímé fekete ló, és annak, aki azon ül le, egy mérlegbal a kezében. És hallék a 4 lelkes állat közszózatot, amely ezt mondja vala, a buzának mércéje egy dénár, és az árpának 3 mércéje egy dénár, de a bort és az olajt ne bántsd. És mikor felnyitotta a 4. pecsétet, hallám a 4. lelkes állat szavát, amely ezt mondja vala, jöjj és lást! És látám, és ímé egy sárga színű ló, és aki rajta ül le, annak a neve halál, és a pokol követi vala azt, és adaték azoknak hatalom a földnek 4. részén, hogy éljenek fegyverrel és éhséggel és halállal és a földnek fenevadai által. És mikor felnyitotta az 5. pecsétet, látám az oltár alatt azoknak lelkeit, akik megölettek az Istennek beszédért és a bizonyságtételért, amelyet kaptak. És kiáltának nagy szóval, mondván, Uram, te szent és igaz, meddig nem ítélsz még, és nem állasz bosszút a mi bérünkért azokon, akik a földön laknak. Akkor adatának azoknak egyenként fehér ruhák, és mondaték nékik, hogy még egy kevés ideig nyugodjanak, amíg beteljesedik mindaz szolgatásaiknak, mindaz atyok fiainak száma, akiknek meg kell öletniük, amint is megölettek. Aztán látám, mikor a 6. pecsétet felnyitotta, és ímén a földindulás jön, és a nap feketévé jön, mint a szözsák, és a hold egészen olyan, mint a vér. És az ég csillagai a földre hullának, miképpen a fügefa hullatja éretlen gyümölcseit, mikor nagy szél rázza. És az ég eltakarodék, mint mikor a papírtekercset összegöngyölítik, és minden hegy és sziget helyébb mozdítaték. És a földnek királyai és a fejedelmek, és a gazdagok, és a vezérek, és a hatalmasak, és minden szolga, és minden szabad, elrejték magukat a barlangokba, és a hegyeknek szikláiba.
És mondának a hegyeknek és a szikláknak, esetek miránk és rejtsetek el minket annak színe elől, aki a királyi székben ül, és a bárány haragjától. Haktál. Mert eljött az haragjának a ma nagy napja, és kiállhat meg. Ezek után látték 4 angyalt állani a földnek 4 szegletén, a földnek 4 szélét tartva, hogy szél ne fújjon a földre, se a tengerre, se semmilyen fára. És látték más angyalt fejni napkelet felől, akinek kezében val az Élistennek pecséte, és nagy szóval kiállt a 4 angyalnak, akinek adatot, hogy ártson a földnek és a tengernek. Ezt mondván, ne ártsatok se a földnek, se a tengernek, se a fáknak addig, míg meg nem pecsételjük a mi Istenünk szolgáit az homlokukon. És hallámon megpecsételtek számát, 144 000, az Izrael fiainak minden nemzetségéből elpecsételve. A Juda nemzetségéből 12 000 elpecsételt vala, a Ruben nemzetségéből 12 000 elpecsételt, a Gád nemzetségéből 12 000 elpecsételt. Az Áser nemzetségéből 12 000 elpecsételt, a Naftali nemzetségéből 12 000 elpecsételt, a Manasé nemzetségéből 12 000 elpecsételt. A Simán nemzetségéből 12 000 elpecsételt, a Lévi nemzetségéből 12 000 elpecsételt, az Izsakár nemzetségéből 12 000 elpecsételt. Az Ebulon nemzetségéből 12 000 elpecsételt, a József nemzetségéből 12 000 elpecsételt, a Benyámin nemzetségéből 12 000 elpecsételt. Azután látám, és íme egy nagy sokaság, amelyet senki meg nem számlálhatott minden nemzetből és ágazatból, és népből és nyelvből, és a királyi székelt és a bárány eltállnak vala fehér ruhákba öltözve, és az kezeiben pálmálvak. És kiáltanak nagy szóval, mondván, az üdvesség a mi Istenünké, aki a királyi székben ül, és a bárányi. Az angyalok pedig mindnyájan a királyi szék, a bének és a 4 lelkes állat körül állnak vala, és a királyi szék eltarsza leborulának, s imádák az Istent. Ezt mondván, ámen, áldás és dicség és bölcsesség és hálaadás és tisztesség és hatalom és erre a mi Istenünknek mindörökkön örökké, ámen. Akkor felel egy a bének közül, és mondanékem, ezek, akik a fehér ruhákba vannak öltözve, kik és honnét jöttek. És mondék néki, Uram, te tudod. És mondanékem, ezek azok, akik jöttek a nagy nyomorúságból, és megmosták az ő ruháikat, és megfehérítették ruháikat a bárány vérében. Ezért vannak az Isten királyi székelt, és szolgálnak neki éjjel és nappal az templomában, és aki a királyi székben ül, kiterjeszti sátorát felettök. Nem éheznek többé, sem nem szomjúoznak többé, sem a nap nem tud rájuk, sem semmiség. Haktál. Mert a bárány, aki a királyi széknek közepette van, legeltetiket, és a vizet él forrásaira visziket, és eltöröl Isten az a szemeikről minden könnyet. És mikor felnyitotta a 7. pecsétet, van a csendesség a mennyben, mint egy fél óráig. És látám azt a 7 angyalt, aki az Isten eltálla, és adaték néki 2 trombita. És jöv egy másik angyal, és megáll az oltárnál, arany tömménhez tartva, és adaték annak sok tömmén, hogy tegye minden szenteknek könyörgéseihez az aranyoltárra, amely a királyi székelt vala. És felmérne a tömmény füstje a szentek könyörgéseivel az angyal kezéből az Isten elébe. Azután bevé az angyal a tömménezt, és megtölti ezt az oltárnak tüzével, és leveti a földre, és ennek mennydörgések és szózatok és villámlások és földindulás. És a 7 angyal, akinél a 7 trombita vala, készül a trombitáláshoz. Az első angyal azért trombitála, és a jéges, és vérre lelegy, és vetteték a földre, és a földnek harmadrésze megége, és az élfáknak harmadrésze megége, és minden zöld elfa megége. A második angyal is trombitált, és mint egy tüzelég nagy hegy vettették a tengerbe, és a tengernek harmadrésze vérrélön. És meghal a tengerben lévő teremtett állatoknak harmadrésze, amelyekben élet vala, és a hajóknak harmadrésze elvesze.
A harmadik angyal is trombitált, és leessék az égről egy nagy csillag, égve, mint egy fáklya, és essék a folyóvizeknek harmadrészére, és a vizek forrásaira. A csillagnak neve pedig Üröm, változék azért a folyóvizek harmadrésze ürömmé, és sok ember meghal a vizektől, mivel keserkélennek. A negyedik angyal is trombitált, és megvereték a napnak harmadrésze, és a holdnak harmadrésze, és a csillagoknak harmadrésze, hogy meghomályosodjék azoknak harmadrésze, és a nap az harmadrészében ne fényjék, és az éjszaka hasonlóképpen. Hattá. És látték és hallék az égnek közepette egy angyalt repülni, aki ezt mondja vala nagy szóval, jaj, jaj, jaj a föld lakosainak a három angyal trombitájának többi szavai miatt, akik még trombitálni fognak. Az ötödik angyal is trombitált, és láttam, hogy egy csillag esett le az égről a földre, és adaték annak a mélység kutyának kulcsa. Megnyitá azért a mélységnek kutyát, és füst jöve fel a kútból, mint egy nagy kemencének füstje, és meghomályosodék a nap, és a levegég a kút füstje miatt. A füstből pedig sáskák jövének ki a földre, és adaték azoknak hatalom, mint hatalmuk van a föld skorpióinak. És megmondaték nékik, hogy a földnek füvét ne bántsák, se semmi zöldelt, se semmi elfát, hanem csak azokat az embereket, akiknek homlokukon nincsen az Istennek pecséte. És adaték azoknak, hogy ne öljék, hanem hogy kínosztassanak 5 hónapig, és azoknak kínzása olyan, mint a skorpió kínzása, mikor megmarja az embert. Annak okáért azokban a napokban keresik az emberek a halált, de nem találják meg azt, és kívánnának meghalni, de halálán megy ellük. A sáskáknak formája pedig hasonló vala a viadalhoz felkészített lovakhoz, és a fejükön mint egy aranyhoz hasonló koronák valának, és az orcáik olyanok valának, mint az emberek orcái. És olyan hajuk vala, mint az asszonyok haja, és fogaik olyanok valának, mint az oroszlánoknak. És olyan mellvértjeik valának, mint a vasmellvértek, és az a szárnyaik zúgása olyan vala, mint a viadalra szárguldó sok lovas szekerek zúgása. És skorpiókhoz hasonló farkuk vala és fulánkjuk, és a farkukban vala hatalmuk, hogy ássanak az embereknek 5 hónapig. Királyuk úr pedig a mélység angyala vala felettök, annak a neve zsidul Abaddon, görögül pedig Apollion, azaz lesz a neve. Az első jaj elmúlék, ímé ezután még 2 jaj következik. A hatodik angyal is trombitált, és hallék egy szózatot az aranyoltárnak 4 szarvától, amely az Isten előtt van. Mondván a hatodik angyalnak, akinél a trombita vala, old el azt a 4 angyalt, aki a nagy folyóvíznél, az Eufrátesnél van megkötve. Eloldaték azért a 4 angyal, aki el vala készítve az órára, és napra, és hónapra, és esztendre, hogy megölje az emberek harmadrészét. És a lovasseregek száma 2 10 000 x 10 000 vala, hallottam a számukat. És így látám a lovakat látásban, és a rajtuk ülket, akiknek tűzből és játszínkból és kénkűből való mellvérteik valának, és a lovak feje olyan vala, mint az oroszlánok feje, és szájuk volt az és füst és kénkű valaki. E 3-tól ölették meg az emberek harmadrésze, a tűztől és a füsttől és a kénktől, amely azoknak szájából j valaki. Mert az hatalmuk az szájukban van, és az farkukban, mert az farkaik a kígyókhoz hasonlók, amelyeknek fejeik vannak, és azokkal ártanak. A többi emberek pedig, akik meg nem ölettek csapásokkal, nem tértek meg az kezeik csinálmányaitól, hogy ne imádnák a gonosz lelkeket, és az arany és ezüst és érc és késfabálványokat, amelyet nem láthatnak, sem hallhatnak, sem járhatnak. Hattá. És nem tértek meg az gyilkosságaiból, sem az ördömbösségeikből, sem paráználkodásaikból, sem lopásaiból. És látték egy másik, első angyalt az égből leszállani, aki felbe vala öltözve, és a fején szivárvány vala, és az orcája olyan vala, mint a nap, és a lábai, mint a szoszlopok. És a kezében egy nyitott könyveske vala, és tevéje jobb lábát a tengerre, a bal lábát pedig a földre. És kiállt a nagy szóval, mint mikor az oroszlán ordít, és mikor kiállta, megszólaltatá a 7 mennydörgés az szavát. És mikor a 7 mennydörgés megszólaltatta az szavát, le akarám írni,
és az égből szózatot hallék, amely ezt mondánéken pecsételt be, amiket a hétmennydörgés szóla, és azokat menne írt. És az angyal, akit láték állani a tengeren és a földön, felemeli kezét az égre. És megesküvék arra, aki örökkön örökké él, aki teremtette az eget és a benne valókat, és a földet és a benne valókat, és a tengert és a benne valókat, hogy idő többé nem lészen. Hanem a 7. angyal szavának napjaiban, mikor trombitálni kezd, akkor elvégeztetik az Istennek titka, amint megmondotta az a szolgáinak a prófétáknak. És a szózat, amelyet hallottam az égből, ismét szól a nékem, és mondta, menj el, és vedd el azt a nyitott könyvecskét, mely a tengeren és a földön álló angyal kezében van. Elmennék azért az angyalhoz, mondd néki, add nékem a könyvecskét. És mondanékem, vedd el és edd meg, és megkeseríti a te gyomrodat, de a te szádban édes lesz, mint a méz. Elvevém azért a könyvecskét az angyal kezéből, és megevém azt, és az én számban olyan édes vala, mint a méz, és mikor megettem azt, megkeseredék az én gyomrom. Háttá! És mondanékem, ismét profétálnod kell néked sok népek és nemzetek, és nyelvek és királyok felől. És adának nékem veszhez hasonló nátszálat, és angyalával a mellém is mondta, kelj fel, és mérd meg az Isten templomát és az oltárt, és azokat, akik abban imádkoznak. De a tornácot, amely a templomon kívül van, kihajt, és azt mennem élt, mert a pogányoknak adatott, és a szentvárost tapodják 42 hónapig. És adom az én 2 tanúbizonyságomnak, hogy profétáljanak, gyászruhákba öltözve, 1260 napig. Ezek az a 2 olajfa és a 2 gyertyatartó, amelyek a földnek istene eltállanak. És ha valaki akar nékik ártani, te származik az a szájokból, amely megöli az ellenségeiket, és ha valaki akar nékik ártani, úgy kell annak megöletni. Ezeknek van hatalmuk arra, hogy bezárják az eget, hogy ez a profétálásuknak idejében es ne legyen, és hatalmuk van a vizeken, hogy azokat vérré változtassák, és megverjék a földet akármi csapással, valamennyiszer akarják. És mikor elvégezik az bizonyságtételöket, a mélységből feljöv a vad hadakozik ellenök, és legyziket, és megöliket. És az holttesteik feküsznek a ma nagyvárosnak utcáin, amely lélek szerint Sodomának és Égyiptomnak hivatik, ahol a mi urunk is megfeszítetett. És a népek és ágazatok, és nyelvek és nemzetek közül valók látják azoknak holttestét 3,5 nap, és azoknak holttestét nem engedik sírba tenni. És a földnek lakosai örülnek és örvendeznek rajtok, és ajándékokat küldenek egymásnak, mivel hogy a 2 próféta gyötörte a földnek lakosait. De 3,5 nap múlva életnek lelke adaték Istentől beléjük, és lábaikra állának, és nagy félelem essék azokra, akiket nézik vala. És hallanak nagy szózatot az égből, amely ezt mondja vala nékik, vijetek fel ide. És felmenének az égbe felben, és látáket az ellenségeik. És abban az órában nagy földindulás, és a városnak 10 része elessék, és megöleték a földindulásban 7000 ember neve, és a többiek megrémülének, és a mennyistenének adának dicsséget. A második jaj elmúlt, inni a harmadik jaj hamarai. A 7. angyal is trombitála, és nagy szózatok önnek a mennyben, amelyek ezt mondják vala, a világnak országai a mi urunké, és az Krisztusai lettek, aki örökön örökké uralkodik. És a 24 vén, aki az Isten eltől az királyi székeiben, esék az orcájára, és imádá az Istent. Ezt mondván, hálát adom néked, Uram, mindenható Isten, aki vagy és aki valál és aki eljövendő vagy, mert te nagy hatalmadat kezedhez vetted, és a te országlásodat elkezdetted. És megharagudtak a pogányok, és eljött a te haragod, és a halottak ideje, hogy megítéltessenek, és jutalmat adj a te szolgáidnak, a profétáknak és a szenteknek, és akik a te nevedet félik, kicsinyeknek és nagyoknak, és elpusztítsd azokat, akik a földet pusztítják. Thaktá. És megnyilatkozik az Isten templom a mennyben, és megláttaték az szövetségének ládája az templomában, és önnek villámlások és szózatok és mennydörgések,
és földindulás és nagy jéges. És láttaték nagyjel az égben egy asszony, a kianabba vala felöltözve, és lábai alatt vala a hold, és az fejében 12 csillagból korona. Aki terhes vala, és akar vánszolni, kiált vala, és kínlódik vala a szalésben. Láttaték más jel is az égben, és ímé vala egy nagy veres sárkány, akinek 7 feje vala és csiszalba, és az ő fejében 7 korona. És a farka utána van 100 ég csillagainak harmad részét, és a földre veti azokat, és áll az a sárkány a szolasszony elé, hogy mikor szól, annak fiát megegye. Észre fiú magzatot, aki vasveszve legeltet minden nemzetet, és ragadtaték annak fia Istenhez és az királyi székéhez. Az asszony pedig elfut a pusztába, hol Istentől készített helye van, hogy ott táplálják 1260 napig. És jön az égben viaskodás, Mihály és azó angyalai viaskodnak vala a sárkánnyal, és a sárkány is viaskodik vala, és azó angyalai. De nem vehetének diadalmat, és azt helyök sem találtaték többé a mennyben. És vetteték a nagy sárkányt, a ma régi kígyó, a kineveztetik öldögnek és a sátánnak, ki mind az egész föld kerekségét elhiteti, vetteték a földre, és az angyalai is vele levettetének. És hallék nagy szózatot az égben, amely ezt mondja vala, most lett meg az idvesség és az ár, és a mi Istenünknek országa, és az Krisztusának hatalma, mert a mi atyánk fiainak vádolója levettetett, kivádolja vala ketéjjel és nappal a mi Istenünket. És klegszék azt a bárányvérért, és az a bizonyságtételök megbeszédért, és az életüket nem kímélték, mint halálig. Annak okáért örüljetek, egek, és akik lakoztok azokban. Jaj, a föld és a tenger lakosainak, mert leszállott az ördög ti hozzátok, nagy haraggal teljes, úgy, mint aki tudja, hogy kevés ideje van. Mikor azért látta a sárkány, hogy ő levettetett a földre, kergetni kezdi az asszonyt, aki a fiút szólta. De adaték az asszonynak 2 mese szárin, hogy a kígyó ellen repüljen a pusztába az helyére, hogy tápláltassék ott ideig, itt kik, és az idnek feléig. És bocsátta a kígyó az szájából az asszony után vizet, mint egy folyó vizet, hogy ezt a folyó vízzel elragadtassa. De segítségül jön a föld az asszonynak, és megnyitá a föld az száját, és elnyeli a folyó vizet, amelyet a sárkány az a szájából bocsátott. Háttá. Megharagvék azért a sárkány az asszonyra, és elméne, hogy hadakozzék egyebekkel az magvából valókkal, az Isten parancsolatainak megőrzivel, és akiknél vala Jézus Krisztus bizonyságtétele, revelation of Johann és áll a tengernek föbennyére. És láték egy fenevadat fejni a tengerből, amelynek 7 feje és 10 szarva vala, és az a szarvain 10 korona, és az a fejeinek áramlásnak neve. És a fenevad, amelyet láték, hasonló vala a pártuchoz, és az lábai, mint a medvé, és az a szája, mint az oroszlán szája, és a sárkány adá az erejét annak, és az királyi székét, és nagy hatalmat. És látám, hogy egy az fejei közül mint egy halálos sebben megsebesítetett, de az halálos sebben meggyógyítaték, és csodálván az egész föld követi a fenevadat. És imádák a sárkányt, aki a hatalmat adta a fenevadnak, és imádák a fenevadat, ezt mondván kicsoda hasonló a fenevadhoz. Kicsoda vieskodhatik bele. És adaték néki nagy dolgoknak és káromlásoknak szóló szája, és adaték néki hatalom, hogy cselekedjék 42 hónapig. Megnyitá azért az a száját Isten ellen való káromlásra, hogy szidalmazza az a nevét, és az a sátorát, és azokat, akik a mennyben laknak. Az is adaték néki, hogy a szentek ellen hadakozzék, és ketlegyze, és adaték néki hatalom minden nemzetségen, nyelven és népen. Annak okáért imádják a földnek minden lakosai, akiknek neve nincs beírva az életnek könyvébe, amely a bárányé, aki megöletett a világ alapítása óta. Ha van füle valakinek, hallja. Ha valaki fogságba visz mást, visfogságba megy, ha valaki fegyverrel öl, fegyverrel kell annak megöletni. Itt van a szentek békességes trése és hite. Azután láték más fenevadat fejni a földből,
akinek 2 szarva vala, a bárányéhoz hasonló, de úgy szól vala, mint a sárkány. És az ebbi fenevadnak minden hatalmasságát cselekszi elte, és azt is cselekszi, hogy a föld és annak lakosai imádják az els fenevadat, amelynek halálos sebe meggyógyult vala. És nagy jeleket tesz annyira, hogy tüzet is hoz alá az égből a földre, az emberek láttára. És elhiteti a földnek lakosait a jelekkel, amelyek adatának néki, hogy cselekedje a fenevadált, azt mondván a föld lakosainak, hogy csinálják meg a fenevadnak képét, aki fegyverrel megsebesítetett vala, de megelevenedett. És adaték néki, hogy a fenevad képébe lelket adjon, hogy a fenevad képe szóljon is, és azt mivelje, hogy mindazok, akik nem imádják a fenevad képét, megölessenek. Azt is teszi mindenkivel, kicsinyekkel és nagyokkal, gazdagokkal és szegényekkel, szabadokkal és szolgákkal, hogy az ő kezükre vagy a homlokukra bélyeget tegyenek. És hogy senki se vehessen, se el ne adhasson semmit, hanem csak aki ne fenevad bélyege van, vagy neve, vagy nevének száma. Thaktál. Itt van a bölcsesség. Akinek értelme van, számlálja meg a fenevad számát, mert emberi szám, és annak száma 666. És látán, és ímé egy bárányával a Sion hegyén, és vele 144 000-en, akiknek homlokán írva vala az atyának neve. És hallék szózatot az égből, mint sok vizeknek zúgását, és mint nagy mennydörgésnek szavát, és hallán hárfásoknak szavát, akik az hárfájokkal hárfáznak vala. És énekelnek valamint egy új éneket a királyi székelt, és a 4 lelkes állatát, és a vénekelt, és senki meg nem tanulhatja vala azt az éneket, csak a 144 000, akik áron vétettek meg a földről. Ezek azok, akik asszonyokkal nem fertőztették meg magukat, mert szek. Ezek azok, akik követik a bárányt, valahová megy. Ezek áron vétettek meg az emberek közül Istennek, és a báránynak zsengéjül. És ez a szájabban nem találtatott álnokság, mert az Istennek királyi székelt fethetetlenek. És láték más angyalt az ég közepén repülni, akinél vala az örökkévaló evangélium, hogy a föld lakosainak hirdesse az evangéliumot, és minden nemzetségnek és ágazatnak, és nyelvnek és népnek. Ezt mondván nagy szóval, féljétek az Istent, és néki adjatok dicsséget, mert eljött az ítéletének órája, és imádjátok azt, aki teremtette a mennyet és a földet, és a tengert és a vizek forrásait. És más angyal követi azt, mondván, leomlott Babilon, a nagyváros, mert az parázmaságának harabborából adott inni minden pogány népnek. És harmadik angyal is követi azokat, mondván nagy szóval, ha valaki imádja a fenevadat és annak képét, és bélyegét felveszi vagy homlokára vagy kezére. Az is iszik az Isten haragjának borából, amellyel egyítetlenül töltetett az haragjának poharába, és kínoztatik tüzel és kénkvel a szent angyalok át és a bárány át. És az a kínlódásuknak füstje felmegy örökkön örökké, és nem lesz nyugalmunk éjjel és nappal, akik imádják a fenevadat és annak képét, és ha valaki az nevének bélyegét felveszi. Itt van a szenteknek békességes rése, itt akik megtartják az Isten parancsolatait és a Jézus hitét. És hallék az égbe szózatot, amely ezt mondja vala nékem, írd meg, boldogok a halottak, akik az Úrban halnak meg mostantól fogva. Bizony azt mondja a lélek, mert megnyugosznak az a fáradtságuktól, és az a cselekedeteik követiket. És látám, és ímé vala egy fehér fál, és a fálon ül valaki, hasonló az embernek fiához, a fején aranykorona, és a kezében éles sarló. És más angyal jöve ki a templomból, mert szóval kiáltván annak, aki a fálon ül vala, indítsd a sarlódat, és aras, mert a földnek aratnivalója megszáradt. Bocsátá azért, aki a fálon ül vala az sarlóját a földre, és learattaték a föld. És más angyal jöve ki a mennyben való templomból, s annál is éles sarló vala. Más angyal is jöve ki az oltártól, akinek hatalma vala szön, és kiállt nagy szóval annak, akinél vala az éles sarló, ezt mondván, bocsásd a te éles sarlódat, és szedd meg a föld szleinek gerészteit, mert megértek annak szlei.
Bocsátá azért az angyal az éles sarlóját a földre, és a föld megszleit megszedi, és veti az Isten haragjának nagy borsajtójába. Thattá. És megtaposták a borsajtót a városon kívül, és vér jöve ki a borsajtóból a lovak zablájáig, 1600 futamatnyira. És látékmennyben más nagy és csodálatos jelt, 2 angyalt, akinél vala a 7 utolsó csapás, mert az által teljesedett be az Istennek haragja. És láték úgy, mint üvegtengertűzzel elegyítve, és azokat, akik diadalmasok a fenevadon és az képén, és bélyegén és az nevének számán, látám állani az üvegtenger mellett, akiknek kezében valának az Istennek hárfái. És énekelik vala Mózesnek az Isten szolgájának énekét, és a báránynak énekét, ezt mondván, nagyok és csodálatosak a te dolgaid, mindenható Úristen, igazságosak és igazak a te utaid, Pókszentek királya. Ki ne félne téged, Uram? És ki ne dicsíteni a te nevedet? Mert csak egyedül vagy szent. Mert ejnek mind a pogányok és lehajolnak elted, mert a te ítéleteid nyilvánvalókká lettek. És ezeknek utána látám, és imén megnyitaték a mennyben a bizonyságtétel sátorának temploma. És kijöve a templomból a 7 angyal, akinél a 7 csapás vala, tiszta és fehér gyolcsba öltözve, és mellöknél aranyövekkel körülövezve. És ugye 4 lelkes állat közül ad a 7 angyalnak 7 aranypoharat, amely az örökkön örökké él Istennek haragjával teljes vala. Thattá. És megtelik a templom füsttel az Isten dicsségének és erejének miatta, és senki a templomba be nem mehet vala, mindnem a 7 angyal 7 csapása bevégeztetik. És hallik nagy szózatot a templomból, amely mondja vala 7 angyalnak, menjetek el és töltsétek ki a földre az Isten haragjának 7 poharát. Elméne azért az els, és kitölti az poharát a földre, és támad a gonosz és ártalmas fekély azokon az embereken, akiken vala a fenevad bélyege, és akik imádják vala annak képét. A másik angyal is kitölti az poharát a tengerbe, és olyan nálön, mint a halott vére, és minden élő állat meghal a tengerben. A harmadik angyal is kitölti az poharát a folyóvizekbe és a vizek forrásaiba, és önbél. És hallám, hogy a vizek angyala ezt mondja vala, igaz vagy, Uram, aki vagy és aki valál, te szent, hogy ezeket ítélted. Mivel, hogy szentek és próféták vérét ontották, vért adál nékik inni, mert méltók arra. És hallám, hogy más az oltáról ezt mondja vala, jól van, Uram, mindenható Isten, igazak és igazságosak a te ítéleteid. A negyedik angyal is kitölti az poharát a napra, és adaték annak, hogy az embereket ikkasszatuzzál. És csikadának az emberek nagy héjséggel, és az Istennek nevét káromlák, akinek hatalma van lecsapásokon, és nem térjenek meg, hogy neki dicsséget adjanak. Az ötödik angyal is kitölti az a poharát a fenevad királyi székére, és ön az ország a setét, és rágják vala az nyelvüket a kín miatt. És káromlák a mennyistenét az kínjaik és fekélyeik miatt, és meg nem térjenek az a cselekedeteikből. A hatodik angyal is kitölti az a poharát a nagy folyóvízre, az Eufrátesre, és kiszárad annak vize, hogy a napkelet felé jöv királyoknak út készítessék. És látték a sárkány szájából és a fenevad szájából és a hamis próféta szájából 3 tisztátalan lelket kínni, a békákhoz hasonlókat. Mert ördögi lelkek azok, akik jeleket tesznek, akik elmennek a földnek és az egész világnak királyaihoz, hogy egybegyűjtsék azokat a mindenható Istenem a nagy napjának viadalára. Így mélyen jövök, mint a tolvaj. Boldog, aki vigyáz és őrzi az ruháit, hogy mezítelenen ne járjon, és meg ne lássák az örúcságát. Egybegyűjték azért a helyre, amelyet zsidul Armageddonnak neveznek. A hetedik angyal is kitölti az poharát a levegégre, és nagy szózat jöve ki a mennyei templomból a királyi széktől, amely ezt mondja vala, meglett. És jönnek zendülések, és mennydörgések, és villámlások, és jön nagy földindulás, amilyen nem volt, mióta az emberek a földön vannak, ilyen földindulás, ilyen nagy.
és a nagyváros 3 részre szakada, és a pogányok városa jelesének, és a nagy Babilon megemlítették az Istenelt, hogy adjon annak inni az búsult haragja borának poharából. És minden sziget elmúlik, és hegyek nem találtatának többé. Thattá. És nagy jéges, mint egy talentom száll az égből az emberekre, és káromlák az Istent az emberek a jéges csapásáért, mert annak csapása felette nagy. És jövegy a 7 angyal közül, akinél a 7 pohár vala, és szólva velem, mondván nékem, jövel, és megmutatom néked a nagy paráznának kárhoztatását, aki a sok vizen ül. Akivel paráználkodtak a föld királyai, és az paráznaságának borában megrészegettek a föld lakosai. És lélekben elvitt engem egy pusztába, és látték egy asszonyt ülni egy veres fenavadon, amely teljes vala káromlásnak neveivel, amelynek 7 feje és csiszarva vala. Öltözött vala pedig az asszony biborba és skárlátba, és megékesítetett vala aranyal és drágakval és gyöngyökkel, kezében egy aranypohár vala, tele utálatosságokkal és az a paráznaságának tisztátalanságával. És az a homlokára egy név vala írva, titok, a nagy Babilon, a paráznáknak és a föld utálatosságainak anyja. És láttam, hogy az asszony részeg vala a szentek vérétől, és a Jézus bizonyságtevének vérétől, és nagy csodálkozással csodálkozám, mikor látámt. És mondanékem az angyal, miért csodálkozol. Én megmondom néked az asszony a titkát és a fenevadét, amelyet hordozza, amelynek 7 feje és csiszarva van. A fenevad, amelyet láttál, volt és nincs, és a mélységbe ír fel és megy a veszedelemre. És a föld lakosai csodálkoznak, akiknek neve nincs beírva az életnek könyvébe a világ alapítása óta látván a fenevadat, amely vala és nincs, noha van. Itt az elme, amelyben van bölcsesség. A 7 hegy, amelyen az asszony ül. Király is 7 van. Az 5 elesett, és az egyik van, a másik még el nem jött, és mikor eljött, kevés ideig kell annak megmaradni. A fenevad pedig, amely vala és nincs, az maga a 8., és a 7 közül való, és a veszedelemre megy. A tiszár pedig, amelyet láttál, 10 király, olyanok, akik még birodalmat nem kaptak, de hatalmat kapnak, mint királyok egy óráig a fenevaddal. Ezeknek egy a szándékuk, erejüket és hatalmokat is a fenevadnak adják. Ezek a bárány ellen viaskodnak, és a bárány megciket, mert uraknak ura és királyoknak királya, és az a vele való hivatalosok és választottak és hívek is. És mondanékem a vizek, amelyeket láttál, ahol a parázna ül, népek azok és sokaságok és nemzetek és nyelvek. És a 10 szár, amelyet láttál a fenevadon, ezek meggyűlölik a paráznát, és kifosztják és mezítelenné teszik, és eszik annak húsát, és megégetik ötözzel. Mert az Isten adta azoknak szívébe, hogy az a szándékát cselekedjék, és egy szándékon legyenek, és adják az birodalmukat a fenevadnak, míg nem betelnek az Isten beszédei. Thattá. És az asszony, amelyet láttál, a nagy város, amelynek királysága van a földnek királyain. És ezek után látték más angyalt leszállani a mennyből, akinek nagy hatalma vala, és a földfény lett annak dicsségétől. És kiállt a teljes erejéből, nagy szóval mondván, leomlott a nagy Babilon, és letördögöknek lakhelyévé, minden tisztátalan léleknek tömlött szévé, és minden tisztátalan és gyűlölséges madárnak tömlött szévé. Mert az a paráznasága haragjának borából ivott valamennyi nép, és a földnek királyai vele paráználkodtak, és a földnek kalmárai az a dobzódásának erejéből meggazdagodtak. És hallék más szózatot a mennyből, amely ezt mondja vala, fussatok ki belé, én népem, hogy ne legyetek részesek az böneiben, és ne kapjatok az csapásaiból. Mert az bönei az égig hatottak, és megemlékezett az Isten az gonoszságairól. Fizessetek úgy néki, amint fizetett néktek, és 2-szerrel ketsztessétek mennéki a cselekedetei szerint, amely pohárból itatott, ugyanabból 2 annyit töltsetek néki. Amennyire dicsítette magát és dobzódott, annyi kinnal és gyásszal fizessetek néki, mert ezt mondja az szívében, úgy ülök, mint királyné asszony, és nem vagyok özvegy, és semmi gyász nem látok.
Ennek okáért egy nakinek, Reálsz csapásai, a halál, a gyász és az éhség, és tüzelégettetik meg, mert els az Úr, az Isten, aki megbüntetít. És siratják, és jajgatnak a rajta a föld királyai, akik vele paráználkodtak és dobzódtak, mikor az égésének füstjét látják. Nagy távol állva az kínjától való félelem miatt, mondván jaj, jaj, te nagyváros Babilon, te hatalmas város, hogy egy órában jött el ítéleted. A földkalmárai is siratják és jajgatják, mert az áruikat immár senki nem veszi. Arany és ezüst, és drágak és gyöngy, és gyolcs és bibor, és sejem és skállácikeket, és minden kínfát és minden elefánt csontedényt, és drágafából és rézből és vasból és márványből csinált minden edényt. És fahajat és illatszereket, és kenetet és töményt, és bort és olajat, és zsemjelisztet és gabonát, és barmokat és sivokat, és lovakat és kocsikat, és rabokat és emberek lelkeit. És a gyümölcs, amit a te lelked kívánt, eltávozott lett, és minden, ami ínyes és pompás, eltávozott lett, és többé azokat meg nem találod. Ezeknek árosai, akik meggazdagodtak, ott le távol állanak az kínjától való félelem miatt, sírván és jajgatván. És ezt mondván jaj, jaj, a nagyváros, amely öltözött gyolcsba és biborba és skarlátba, és megékesítetett arannyal, drága kövekkel és gyöngyökkel, hogy elpusztult egy órában annyi gazdagság. És minden hajós mester és a hajókon levők mind, a sokaság és az evezg, és valakik a tengeren kereskednek, távol állnának. És kiáltának, látván az égésének füstjét, és ezt mondják vala, mi hasonló a nagyvároshoz. És porthánybán az fejökre kiáltának sírván és jajgatván, és ezt mondván, jaj, jaj, az a nagyváros, amelyben meggazdagodott mindenki, akinek hajói voltak a tengeren, annak drágaságaiból, hogy elpusztult egy órában. Örülj rajta, menj, és ti szent apostolok és próféták, mert az Isten büntette meg érettetek való büntetéssel. És egy angyal egy nagy malomhoz hasonló követ felfön, és a tengerbe veté, ezt mondván, ilyen módon nagy sebességgel vettetik el Babilon, a ma nagyváros, és többé meg nem találtatik. És hárfásoknak, és muzsikásoknak, és síposoknak, és trombitásoknak szava te benned többé nem hallatik, és semmi mesterségnek mestere nem találtatik többé te benned, és malomnak zúgása sem hallatik többé te benned. És szövétneknek világossága többé te benned nem fénylik, és ülegénynek és mennyasszonynak szava sem hallatik többé te benned, mert a te kalmáraid valának a földnek fejedelmei, mert a te bűvöléseitől eltévejettek minden népek. Hattá! És abban prófétáknak és szenteknek vére találtatott, és mindeneknek, akik megölettek a földön. És ezek után hallám, mint egy nagy sokaságnak nagy szavát az égben, amely ezt mondja vala, Alleluja! Az üdvesség és a dicsség, és a tisztesség és a hatalom az Úré, a mi Istenünké. Mert igazak és igazságosak az ítéletei, és azt a nagy paráznát, amely a földet megrontotta az paráznaságával, elítélte, és megbosszulta a szolgáinak vérét annak kezén. És másodszor is mondának, Halleluja! És annak füstje felmegy örökkön örökké. És leborul a 24 vén és a 4 lelkes állat, és imádá az Istent, aki a királyi székben ül vala, mondván, Ámen. Halleluja! És a királyi széktől szózat jöve ki, amely ezt mondja vala, dicsérjétek a mi Istenünket mindnyájan, szolgái, akik félitek kicsinyek és nagyok. És hallám, mint egy nagy sokaság szavát, és mint egy sok vizet zúgását, és mint egy els mennydörgések szavát, mondván Alleluja, mert uralkodik az Úr, a mi Istenünk, a mindenható. Örüljünk és örvendezzünk, és adjunk dicsséget néki, mert eljött a bárány menyegzéje, és az feleség elkészítette magát. És adatott annak, hogy felöltözzék tiszta és ragyogó fehér gyolcsba, mert a fehér gyolcs a szenteknek igazságos cselekedetei. És mondanékem, írd meg, boldogok azok, akik a bárány menyegzének vacsorájára hivatalosak. És mondanékem, ezek az Istennek igaz beszédei. És leborulék annak lábai jelt, hogy imádjamt, de mondanékem, meglást,
Ne tedd, szolgatásod vagyok néked és a te atyád fiainak, akiknél a Jézus bizonságtétele van. Istent imád, mert a Jézus bizonságtétele a prófétaság lelke. És látám, hogy az ég megnyílt, és ímé vala egy fehér ló, és aki azon ül vala, hivatik vala hívnek és igaznak, és igazságosan ítél és hadakozik. És az a szemei olyanok, mint a tűzláng, és az ő fején sok korona, az a neve fel vala írva, ami senki nem tud, csak a maga. És vérrel hintett ruhába vala öltöztetve, s a neve Isten igének neveztetik. És mennyei seregek követik valat fehér lovakon, fehér és tiszta gyolcsba öltözve. És az ő szájából éles kardja valaki, hogy azzal verje a pogányokat, és ő fogja azokat legeltetni vasfeszűvel, és nyomja mindenható Isten harabja hevének borsajtóját. És az ő ruháján és tomkorán oda valá írva az neve, királyoknak királya, és uraknak ura. És láték egy angyalt állani a napban, és kiállt a nagy szóval, mondván minden madaraknak, amelyek repdesnek vala az égnek közepette, jöjjetek el, és jöjjetek egybe a nagy Istennek vacsorájára. Hogy egyétek a királyok húsát, és vezérek húsát, és hatalmasok húsát, és lovaknak és rajtokaknek húsát, és mindenkinek húsát, szabadokét és szolgákét, és kicsinyekét és nagyokét. És látám, hogy a fenevad és a föld királyai és az a seregeik egybegyöltek, hogy hadakozzanak az ellen, aki a lovon ül vala, és az a sereg ellen. És megfogaték a fenevad, és vele együtt a hamis próféta, aki a csodákat tette, ő elte, amelyekkel elhitette azokat, akik a fenevad bélyegét felvették, és akik imádták annak képét, a ketten elevenen a kénkvelég tüzes tóba vettetének. Haktál. A többiek pedig megöletének a lovononnek kardjával, amely az szájából éj valaki, és a madarak mind megelégedének azoknak húsával. És láték egy angyalt leszállani a mennyből, akinél vala a mélységnek kulcsa, és egy nagy lánc a kezében. És megfogá a sárkányt, azt a régi kígyót, aki az ördög és sátán, és megkötözi ezt 1000 esztendre. És vetét a mélységbe, és bezárá azt és bepecsételé felette, hogy többé el ne hitesse a népeket, míg betelik az 1000 esztend, azután el kell néki oldoztatni egy kevés idre. És láték királyi székeket, és leülének azokra, és adaték néki kitélettétel, és látám azoknak lelkeit, akiknek fejüket vették a Jézus bizonyságtételért és az Isten beszédért, és akik nem imádták a fenevadat, sem annak képét, és nem vették annak bélyegét homlokukra és kezeikre, és éltek és uralkodtak a Krisztussal 1000 esztendeig. A többi halottak pedig meg nem elevenedének, míg nem betelik az 1000 esztend. Ez az ásfeltámadás. Boldog és szent, akinek része van az ásfeltámadásban, ezeken nincs hatalma a második halálnak, hanem lesznek az Istennek és a Krisztusnak papjai, és uralkodnak, vele 1000 esztendeig. És mikor eltelik az 1000 esztend, a sátán eloldatik az fogságából. És kimegy, hogy elhitesse a föld 4 szegletén lév népeket, a Gógot és a Magógot, hogy egybegyűjtseket háborúra, akiknek száma, mint a tenger fövenye. És feljövének a föld szélességére, és körülvevék a szentek táborát és a szeretett várost, és Istentől a mennyből szálla alá, és megemészti azokat. És az ördög, a kielhitetteket, vetteték a és kénykötavába, ahol van a fenevad és a hamis próféta, és kínosztatnak éjjel és nappal örökkön örökké. És láték egy nagy fehér királyi széket, és a rajta ölt, akinek tekintet ellát még a föld és az ég, és helyök nem találtaték. És látám a halottakat, nagyokat és kicsinyeket állani az Isten előtt, és könyvek nyitatának meg, majd egy más könyv nyitaték meg, amely az életnek könyve, és megítéltetének a halottak azokból, amik a könyvekbe voltak írva, az a cselekedeteik szerint. És a tenger kiadál halottakat, akik benne voltak, és a halál és a pokol is kiadál halottakat, akik náluk voltak, és megítéltetének mindnyájan az a cselekedeteik szerint. A pokol pedig és a halál vettetének a töznek tavába. Ez a második halál, a töznek tava. Háttál.
és ha valaki nem találtatott beírva az életkönyvében, az meg továbbba vetteték. Ezután látték új eget és új földet, mert az els ég és az els földán múlt vala, és a tenger többé nem vala. És én János láttam a Szentvárost, az új Jeruzsálemet, amely az Istentől száll alá a mennyből, elkészítve, mint egy férje számára felékesített menyasszony. És hallék metszózatot, amely ezt mondja vala az égből, íme az Isten sátor az emberekkel van, és velük lakozik, és azok az népei lesznek, és maga az Isten lesz velük, az Istenök. És az Isten eltöröl minden könnyet az szemeikről, és a halál nem lesz többé, sem gyász, sem kiáltás, sem fájdalom nem lesz többé, mert az els kármultak. És mondta az, aki a királyi széken ül vala, ímé mindent újjá teszek. És mondanékem, írd meg, mert a beszédek hívek és igazak. És mondanékem, meglett. Én vagyok az alfa és az omega, a kezdet és a vég. Én a szomjazónak adok az életvizének forrásából ingyen. Aki gyíz örökségül nyer mindent, és annak Istene leszek, és az fiam lesz nékem. A gyáváknak pedig és hitetleneknek, és utálatosoknak, és gyilkosoknak, és paráznáknak, és bubályosoknak, és bálványimádóknak, és minden hazugoknak, azoknak része a tüzzel és kénkvel légtóban lesz, ami a második halál. És jöve hozzám egy a 7 angyal közül, akinél a 7 utolsó csapással telt 7 pohár vala, és szól a nékem, mondván, jár, megmutatom néked a mennyasszonyt, a bárány feleségét. És elvive engem lélekben egy nagy és magas hegyre, és megmutatá nékem azt a nagyvárost, a Szent Jeruzsálemet, amely Istentől szállott alá a mennyből. Benne vala az Isten dicssége, és annak világossága hasonlóval a legdrágábbhoz, úgy, mint kristálytiszta jáspiskhöz. És nagy és magas fala vala, 12 kapuja, és a kapukon 12 angyal, és felírott nevek, amelyek az Izrael fiai 12 törzsének nevei. Napkeletről 3 kapu, északról 3 kapu, délről 3 kapu, napnyugatról 3 kapu. És a város falának 12 alapja vala, és azokon a bárány 12 apostolának nevei. Aki pedig én velem beszéle, annál vala egy arany vesz, hogy megmérje a várost, és annak kapuit és a falát. És a város négyszögben fekszik, és a hossza annyi, mint a szélessége. És megméri a várost a veszővel 12 000 futamanyira, annak hosszúsága és szélessége és magassága egyenl. És megméri annak falát 144 sínre, ember mértékével, azaz angyaléval. És falának rakása jáspispból vala, a város pedig tiszta arany, tiszta üveghez hasonló. És a város falának alapjai ékesítve valának mindenféle drága kövekkel. Az első alap jáspis, a második zafír, a harmadik kálcédon, a negyedik smaragd. Az 5. sártonit, a 6. sárpius, a 7. krizolitus, a 8. berélus, a 9. topáz, a 10. krisopráz, a 11. jácint, a 12. ametist. A 12 kapu pedig 12 gyöngy, minden egyes kapu egy gyöngyből vala, és a város utcája tiszta arany, olyan, mint az átlátszó üveg. És templomot nem láttam abban, mert az Úr, a mindenható Isten annak temploma, és a bárány. És a városnak nincs szüksége napra, sem a holdra, hogy világítsanak benne, mert az Isten dicssége megvilágosította azt, és annak szövét neke bárány. És a pogányok, akik megtartatnak, annak világosságában járnak, és a föld királyai az dicsségüket és tisztességüket abba viszik. És annak kapuj be nem záratnak nappal éjszaka, ugyanis ott nem lesz. És a pogányok dicsségét és tisztességét abba viszik. Hattál. És nem megy abba be semmi tisztátalan, sem aki utálatosságot és hazugságot cselekszik, hanem csak akik beírattak az életkönyvébe, amely a bárányé. És megmutatá nékem az életvizének tiszta folyóját, amely ragyogó vala, mint a kristály, az Istennek és a báránynak királyi székéből jövény ki. Az utcájának közepén. És a folyóvízen innen és túl életnek fája vala,
mely 12 gyümölcsöt terem vala, minden hónapban meghozzán gyümölcsét, és levelei a pogányok gyógyítására valók. És semmi átkozott nem lesz többé, és az Istennek és a báránynak királyi széke benne lesz, és a szolgái szolgálnak néki. És látják az orszáját, és az a neve homlokukon lesz. És ott éjszaka nem lesz, és nem lesz szükségük szövétnekre és napvilágra, mert az Úristen világosítja meket, és országolnak örökkön örökké. És mondanékem, a beszédek hívek és igazak, és az Úr, a szent próféták Istene bocsátott el az angyalát, hogy megmutassa az szolgáinak azokat, amiknek meg kell lenni hamar. Inél jövök hamar. Boldog, aki megtartja könyv prófétálásának beszédeit. És én János vagyok az, aki ezeket hallottam és láttam, és mikor hallottam és láttam, leborulék az angyal lábai elt, hogy imádjam, aki nékem ezeket megmutatta vala. Azt pedig mondanékem, meglásd, ne tedd, mert szolgatással vagyok néked, és a te atyád fiainak a prófétáknak, és azoknak, akik megtartják a könyvnek beszédeit. Az Istent imál. Azután mondanékem, benne pecsételd a könyv prófétálásának beszédeit, mert az idő közel van. Aki igazságtalan, legyen igazságtalan ezután is, és aki fertelmes, legyen fertelmes ezután is, és aki igaz, legyen igaz ezután is, és aki szent, szenteltessék meg ezután is. És íné hamar eljövök, és az én jutalmam velem van, hogy megfizessek mindenkinek, amint az cselekedete lesz. Én vagyok az alfa és az omega, a kezdet és a vég, az els és utolsó. Boldogok, akik megtartják az a parancsolatait, hogy joguk legyen az életnek fájához, és bemehessenek a kapukon a városba. De kint maradnak az ebek és a dobályosok, s a paráznák és a gyilkosok, s a bálványimádók és mind, aki szereti és szólja a hazugságot. Én Jézus küldöttem az én angyalomat, hogy ezekről bizonyságot tegyen néktek a gyülekezetekben. Én vagyok Dávidnak a ma gyökere és ága, a ma fényes és hajnali csillag. És a lélek és a mennyasszony ezt mondják jövel. És aki hallja, ezt mondja jövel. És aki szomjúhozik, jöjjön el, és aki akarja, vegye az életvizét ingyen. Bizonyságot teszek pedig mindenkinek, aki e könyv prófétálásának beszédeit hallja, hogyha valaki ezekhez hozzátesz, e könyvben megírt csapásokat veti Isten arra. És ha valaki elvesz prófétálás könyvének beszédeiből, az Isten annak részét eltördi az élet könyvéből, és a Szentvárosból, és azokból, amik e könyvben megírattak. Ezt mondja, aki ezekről bizonyságot tesz, bizony hamar eljövök. Amen, bizony jövel, Uram, Jézus. A mi Urunk Jézus Krisztusnak kegyelme legyen mindnyájan ti veletek. Amen.